A Nyitra utcai általános iskola szakkörösei építették ezt a robotot, ami épp egy Rubik kockát rak ki. Aprólékos, finom munkával készülnek ezek a szerkezetek, amelyek a legkülönfélébb tevékenységekre képesek. Az iskolában évek óta működik robotika szakkör, a műszaki érdeklődésű diákok itt fejleszthetik konstrukcióépítésben és programozásban való jártasságukat. Plusz motivációt adnak a versenyek, ahol időről időre számot adhatnak tudásukról, ügyességükről. 2018-ban szervezték meg először a robotépítő és programozó versenyt Szombathelyen. A megye, sőt az ország különböző részeiről jöttek csapatok. Tavaly a járványhelyzet miatt elmaradt, idén azonban mindenképp szeretnék megtartani a robotok viadalát. A felhívást közzétette honlapján a Neumann János Számítógéptudományi Társaság, azt megkapták a tankerület és a Vas megyei szakképzési centrum iskolái is. Megtalálható az a Google Form link, amelyen lehet a jelentkezéseket megtenni. A verseny egyik szervezője, Nemes József azt mondja, a robotikát be kellene építeni már az általános iskolai oktatásba is, hiszen a következő évtizedek ipari és háztartási környezetében ezek az eszközök megkerülhetetlenné válnak. Bár a felszerelés drága hozzá, megéri a befektetés, mert a diákok korszerű tudást sajátíthatnak el, fejlődnek informatikai, logikai, konstrukciófejlesztési képességeik. A tapasztalatok szerint a szakkörösök többsége később műszaki pályát választ magának. A versenyre nem csak tanulókat, de hobbi robotépítőket is várnak. Az egyik feladatban akadálypályán kell végigmenni. Minden évben más és más az a pálya, amit be kell járni, és a robotoknak teljesíteni kell. Most tavasszal, nyáron egy új versenyszámot hoznánk be, a robot gyorsasági verseny. Ez nagyon hasonlít egy Forma 1-es autóversenyre. Van egy pálya, egy 2 cm-es fekete ívelt szakasz, és ezen kell egy optikai stopperrel minél gyorsabb időt megtenni, úgy, hogy magát, a pályát nem hagyja el. Az Agora Sportház nagy termében megfelelő távolságtartás mellett a higiéniai szabályok betartásával rendezik meg a viadalt. A jelentkezéshez további információt a képernyőn látható e-mail címen lehet kérni.